Passaut a három folyó városának is nevezik, ugyanis a belvárosában találkozik a Duna, az Inn és az Ilz folyó. Erzsébet királyné többször is járt ebben az alsó-bajorországi városban. Első alkalommal 1854. április 21-én délután a Stadt Regensburg nevű gőzhajón bajorországi hercegnőként, mint Ferenc József menyasszonya érkezett a városba. Átutazóban volt Münchenből Bécs felé, ahol az esküvőjét tartották. Ahogy erről már egy korábbi videónkban beszámoltunk. A kikötőben diadalkapu és császári küldöttség köszöntötte az ifjú menyasszonyt. A látogatás emlékét a város elöljárósága 1904-ben egy domborművel örökítette meg, mely ma is látható a Dunaparton lévő városháza falán. Sissi 1862-ben már külön vonattal érkezett a városba, ahol a passaui lakosság szerenáddal és fáklyás felvonulással várta. Szeptember 8-a és 14-e között tartózkodott a városban, hogy egy családi találkozón vegyen részt édesanyjával, Ludovikával és testvéreivel. A Wildermann Hotelban szállt meg a 102 fős kíséretével együtt. A szálloda feljegyzései szerint vele utazott a szakácsa, a cukrásza, sőt még egy postahivatalnok is, hogy a császárné mindig elérhető legyen. Hiába hozott azonban Bécsből saját szakácsot, a főszét nem ehette itt, ugyanis a Wildermann háziasszonya, Anna Niederleutner szigorúan megtagadta, hogy idegenek használják a konyháját, és inkább maga állt a tűzhely mögé. Az akkori menük a mai napig fennmaradtak. Ismerve a császárné étkezési szokásait és állandó fogyókúráit, erősen kétséges, hogy minden este megette az itt készült 12 fogást. De mi volt az oka a családi találkozónak? Az egész hercegi család tudta, hogy Sissi húgának gondjai voltak a házasságával. Mária, a nápolyi ex-királyné szerelmi viszonyt kezdett a pápai testőrség egyik tisztjével. Néhány kellemes hónap után azonban bekövetkezett a baj. Mária teherbe esett. A három Wittelsbach testvér, Mária, Matild és Erzsébet Possenhofenben az édesanyjukkal próbáltak megoldást találni a kínos helyzetre. Viszont az édesapjuk, Miksa herceg megelégelte a kastélyban az örökös jövés-menés, síránkozást, titkolózást, és gyakorlatilag elzavarta az egész családot Possenhofenből. Ezért jött létre az 1862-es passaui találkozó. Hogy mi lett Máriával és a kínos helyzettel, azt majd egy következő videóban elmeséljük. (1878-ban Sissi harmadszor járt Passauban, inkognitóban. A Wildermann szálloda vendégkönyvében a C. Vogue, Párizs, és az Empress Erzsébet név szerepel a július 19-i dátumnál. Valószínűleg az 1862-es felhajtás túl nagy volt a császárné számára, ugyanis már jóval kisebb kísérettel érkezett. Anna Niederleutner főzőtudása bizonyára meggyőzte Sissit és környezetét, ugyanis 1878-ban már nem hozta magával a szakácsát sem. A Hotel Wildermann napjainkban szállodaként és múzeumként is ismert. Erzsébet királyné, Rudolf trónörökös és a bajor Lajos király több használati tárgyát is megtekinthetjük, ha ellátogatunk a hotel épületében lévő nagyszabású Glass Múzeumba. Sissi a szálloda második emeletén 7 szobát foglalt el, és ezen a helyen a hálószoba berendezése napjainkban is az eredeti, a császárné által használt bútorokat rejti. Érdemes ellátogatni a város fölé magasodó Mária Hilf Zarándok templomba is. Egy passaui anekdota szerint Erzsébet királyné több alkalommal is felkereste a templomot, ahol egyszer a gyónása után imádkozott. Az épületben tartózkodott egy asszony a kisfiával. A nő felismerte a császárnét, és a kisfiát ki akarta vezetni a templomból, mondván ne zavarják Erzsébetet. De ezt hallva a császárné kedvesen megszólította őket, és kérte, hogy üljenek vissza a padba. Passau egy másik bajor származású magyar királynéhoz is köthető.
Szent István királyunk felesége, Gizella, néhány évvel férje halála után 1045-ben hagyta el a belviszályok dúlta Magyarországot, és 1060-ig, halálának feltételezett időpontjáig a passaui Nidenburg zárda főnöknője volt. Itt található a sírja is. Egykori magyarországi és németországi ténykedésének helyszínét, vagyis Veszprémet és Passaut ma testvérvárosi kötelék fűzi össze.